A nyáron a tavalyi évhez hasonlóan ismét ellátogattunk a 83-as számú Attila cserkész csapathoz, akik Vezsenyben táboroztak. Stábunk egy kellemes napot töltött a cserkészekkel, összefoglalónk első részében a táborvezető meséli el tapasztalatait, élményeit a két hétről. Igen, meleg nyári napnak ígérkezett augusztus 4-e, amikor ellátogattunk Vezsenybe, a Tisza partjára, ahol a vecsési cserkész csapat nyaralt. A sátrakat Veres Tibi bácsi cserkész parancsnok birtokán verték fel, itt táboroznak két hétig. Látogatásunk az ünnepélyes zászló felvonással kezdődött, amikor is a gyerekek elénekelték a cserkész indulót. Tibi bácsi elmesélte, hogy a két hét alatt sok vendégük érkezik, így a mai napon is nem csak minket láttak vendégül, hanem három öreg cserkész is tiszteletét tette a táborban. Hát itt vagyunk Vezsenyben, a Tisza partján, és a 83-as számú Attila cserkész csapatot látogattuk meg. Itt ülünk Veres Tibi bácsival, a parancsnokkal. Szeretném megkérdezni, hogy milyen ez a két hét, hogy telik a gyerekeknek, illetve a felnőtteknek? Elég szerencsés ez a két hetünk, valahogy összejött az anyag is rá, az idő is jó lett, hát egy kis esőt kaptunk, de ez hozzátartozik egy táborhoz, mert anélkül nem tábor a tábor. A gyerekek hát a jelek szerint nagyon jól érzik magukat. Elég jó összekötetéseink van a környék lakóival, jóba vagyunk, így mindent, amit létezik, meg tudunk szerezni a tábor részére, gyerekek részéről, élelmezéstől, ellátásig. Például most egy nagy csónaktúrára, ugye csónakokat szereztek nekünk, ők vezették le a csónaktúrát, hát egy 21 kilométeres tiszatúrát rendeztünk, ami hát egy olyan élmény volt az épp itt lévő egy-két öregebbnek, és hát a gyerekeket azt ne is említsem, hogy micsoda hancúrozás volt, a vége egy nagy fürdés közben, kiszállás, fagylaltozás, szóval hogy megfűszereztük. És mesélj el nekünk egy napot a tábor életében, hogy kezdődik a nap, mikor kezdődik. Ez mindig egy előző nap estéjétől függ. Ugye a gyakorlatilag az van, hogy 7 óra felé kelünk normál viszonyok között, de amikor nagyon szép a tábortűz, ugye akkor elhúzódik, 11:30 van, hogy 1 óráig, hát akkor nem lehet fölrázni a gyerekeket, mert hát azért aludják ki magukat, mert azért tekintettel kell arra lenni, az alvás szükséglete, ugye? Nekünk az a fontos, hogy a gyerekek igen jól érezzék magukat. Ha boltba vagy üzletbe valami bevásárlást akarnak csinálni, vagy nekünk vásárolnak be, mert azt is csinálják, a beszerzés is részben ők csinálják. Akkor 3-nál kevesebbet nem engedünk ki, mert bármi történik, egy harmadik mindig legyen, aki értesít minket. Nagyon jó, egyébként sikeres az idei tábor, abból a szempontból nagyon, hogy az új gyerekekkel sincs semmiféle probléma. Egy kicsit túl szerény volt egyik, másik, rájuk kellett szólni, hogy szóljatok már, ha van valami, hogy éhesek vagytok, vagy nem vagytok éhesek, vagy valami. Főzés hogy van megoldva? Önök főznek? Főzést az van, hogy mi főzünk, a gyerekek bejátszanak, bedolgoznak, mosogatásba, tisztántartás. Hát ha körülnéznek a táborba, itt eldobott valamit nem találnak, megszokták, hogy minden rendben legyen. Még a cipőnek is vinklibe kell állni. Megszokják, első egy-két nap az ember még kiigazítja, és utána automatikusan. És Tibi bácsi jár körbe a sátrakba, és nézi, hogy ott rend van-e? Mi nem csinálunk abszolút terort, hanem egyszer-egyszer végignézzük a sátrakat. Sátor rend legyen, ne legyen diktatúra jellege a dolgoknak, de a szemeteket nem tűrjük, például hegyes dolgokat nem lehet a sátorba bevinni az állag megóvás miatt, ugye mindenkinek nagyon kell vigyázni a holmiára, a sátrak oldalához csomagot nem lehet neki dölteni, mert hát ezek mind pénzbe kerülnek. A sátrak a cserkész csapat tulajdona, ugye? A tulajdona, igen. Hát ezt elég nehezen úgy szedtük össze, 2-3-1 vettünk hozzá, és mindig több lett. Na most, ha körülnéznek a táborban, most már elég rendesen el vagyunk látva. Még pótsátrak is vannak, elég számos. Beszéljünk egy kicsit a programokról. Úgy tudom, hogy mennek még lovagolni, tehát elég gazdag programot kínálnak a gyerekeknek. Igen, hát voltak csavargások, ugye már úgy értve a csavargást, hogy kerékpártúra, volt gyalogtúra körül, ismertetni a környéket.
akkor lemegyünk fürödni Tiszakécskére, a Tiszához. Hát az a Tiszakécske is ismétlődik, hogy hol a Szabadstrandon, hol a Zárstrandon, mert mind a kettőt igénylik, tetszik nekik. Tegnap volt a legnagyobb túránk, a 21 kilométeres csónaktúra, ami hát nagyon komoly felelősséggel jár, szereztünk ugye csónakokat, egy vezetőt is, és hát ott magyaráztuk, hogy ezen az részen itt védett terület van, vigyázni kell a természetre, állatokhoz, növényekhez nyúlni tilos, de betartják, a gyerekek, nem kell őket felügyelni ebbe, mert úgy csendesen utána figyel az ember, és látom, hogy be is tartják. Nagyon jó. Holnapi nap az megint Tiszakécske lesz. Hát fürdés végkimerülésig. A nagy melegben. A kötelező fagylaltevés utána, ugye? És hát ha hazajövünk, ugye, akkor itt tábortűz, az majdnem minden este van. Abban az esetben például tegnap nem volt, mert kimerültek nagyon. Hosszú volt a túra. A holnap utáni nap, az pedig lovaglás lesz. Az egész csapat elmegy, és aki akar, lovagol végkimerülésig. Szóval... És ma délután úgy tudom, hogy számháborúzni fognak, ugye? Számháború lesz, igen. Összeállnak a csapatok, egymást üldözik. Ugyanakkor van a spriccelő verseny, nyakig vízbe mindenki, hát ne is mondjam. Pancsolnak, jó teszik, jól érzik magukat, majd nevetés, nagy ugrálás, este nehezen megy a lefekvés, ugye, de nem is tartjuk korára a takaródót, akkor takaródtatunk már, amikor a zöme lefekszik. Hány éves gyerekek vannak itt zömmel? Hát a legfiatalabb az 9, a legidősebb az 16. Beszéljünk egy kicsit a magáról, a cserkész csapatról, hogy hogy látja Tibi bácsi, hogy van jövője Vecsesen cserkész csapatnak? Úgy néz ki, nem toborzunk, nem csalogatunk, nem örülünk annak, ha a szülő bekényszeríti a gyerekeket. Jöjjenek a gyerekek maguktól, határozzák ők el, hogy akarnak lenni, vagy nem, mert a kényszernek nagyon-nagyon hátrányos utóhatása van mindenre. És hol lehet jelentkezni, hogyha valakinek megtetszik most ez alatt a riport alatt a cserkész élet, akkor hol jelentkezhet? Kérem szépen, minden szeptember 1-től, minden szombaton délelőtt 9-től 11-ig van a gyerekgyűlés, szóval a cserkész gyűlés, nem az öreg cserkészekkel, a gyerekeké. Ott lehet jelentkezni, aki akar jönni, nagyon szívesen fogadunk bárkit, aki úgy érzi, hogy ezeknek a követelményeknek megfelel. Következő héten folytatjuk a tábori élet bemutatását sok-sok csata jelenettel fűszerezve.